ismerkednek ezzel a játékkal, még ez is előfordul, de az is, hogy nekünk esnek és próbálják elharapni a torkunkat. Pályán a két csapat a mai este. Főszereplői tiszta fehérben a képernyő jobb oldalán a házigazda Gödöllői Bikák, balkész felől pedig feketében a moldáv Tolig. Kettes Tóth Szabolcs, ő az, aki nincs. 3-as Kamin Róbert, 4-es Szente Tamás, 7-es Lódi Tamás, 8-as Baranyai Pál, 9-es Sándor László, 10-essel Vig Ferenc, ugye, aki tegnap nem játszott, 11-es Madarász János, ő tegnap szerzett egy gólt, 12-es Tóth Gyula, aki tegnap parádésan védett, ő ezúttal a kispadon kap csak helyet Kis Jánostól, nem azért, mert a mester elégedetlen lenne a teljesítményével, hanem azért, mert a kapuban 21-essel az a Komáromi János kezd, aki a nyáron igazolt a Color Spectrum Aramisztól a címvédőhöz. 17-essel Takó Csaba is be van nevezve, de hát tegnap említést tettünk arról, hogy Csaba hosszú ideje sérült, így valószínűleg nem fog pályára lépni. 28-assal Gyurcsányi Zsolt, 70-essel Berkes László, 85-össel pedig Sivák Péter, a Gödöllő edzője, Kis János. Játékvezetői kettős is a képen, a vezető bíró a lengyel Jacek Ligienza, még asszisztense a szerb Sreten Vasic, miközben még a Gödöllő meglehetősen nyugodt maradjon, és így vezetőedzőjét Kis Jánost látjuk. A Gödöllő és a Saktár mellett, hogy mondjuk tovább jusson a csoportból az első két hely valamelyikén. Szerencsére a Gödöllő, mint tudjuk, 4-0 arányban legyőzte a letteket. Így hát, ha ma sikerül újra ez a bravúr, vagyis a győzelem a gödöllői Bikáknak, akkor az utolsó mérkőzés eredményétől függetlenül biztos, hogy a legjobb 16 csapat közé jut, Európa legjobb 16 csapata közé a magyar bajnok, a címvédő Gödöllő, és ez hatalmas szó, anélkül, hogy nagypályásainkat meg akarnánk bántani. Ez azt jelenti tulajdonképpen, hogy a magyar futballberkekben csak a fehérmezben a játékot elkezdő Gödöllő marad állva. Madarász próbálná meg sarokkal, ez most így nem jött össze. A 9-es számú Szergiu Takot állt mellette, ő nem engedett neki bővebb teret. Alexei Kapszámun, ő kezdett a moldáv kapuban, és ő a vendégek csapatkapitánya is. Jakovenkónál a labda. Takot. Tegnap parádésan védekeztek a mieink. Itt most nem kellett közbeavatkozni Lódi Tamáséknak. Éppen az ő óra előtt ment el a labda. Komáromi Jánost látjuk. Madarász. Szépen fedezi a labdát, Lódi kéri, kapja, ballal. Ezt nem így akarta. Takot. Madarász van vele szemben. Jakovenko most már. Szubotin előre. Pontatlan passz. Tóth Keve, a gödöllői Bikák erőnléti edzője volt látható a közeli képen. Baranyai, Lódi Baranyai, Komáromit is beveszik a fiúk a játékba. Madarász. Egy váltás Baranyaival, Madarász viszi tovább a labdát, most passzol Lódihoz, akinek szerencséje van, visszapattan elé a labda. Szép a csel, mehet tovább, szabálytalanság. Az első a találkozón, ami ugye azért is fontos, tegnap ezt is elmondtuk többször, Somogyi Krisztiánnal, azok kedvéért, akik esetleg nem tudnák fejből a futszál szabályokat, mert hogy egy futszál mérkőzés mindkét fél idejében 5-5 hibázhat mindkét csapat, hibázhat többet is, csak ennek van konzekvenciája, nevezetesen a 6. szabálytalanság után minden egyes elkövetett falt egy úgynevezett kisbüntetőt von maga után, amit 10 méterről végeznek el. Ezt a szabadrúgást most Baranyai Pál egészen pontosan 9-ről. Nézzük milyen figurával. Madarász, Baranyai belelövi a falba, Lódi ballal ismétel, és nem pattant meg moldáv játékos lábán a labda, vagyis moldáv kapus kidobással folytatódhat a játék, a második percben járunk. 2x20 perc a játékidő futszában, de ezt is elmondtuk tegnap, amint a labda elhagyja a játékteret, vagy bármilyen okból megállítják a játékvezetők a játékot, akkor megáll az óra is, tehát nem tiszta a játékidő ebből a szempontból. Komárominak először kell játékba avatkoznia, jól jött ki a kapujából, és állta útját Oleg Hiloti lövésének.
Úgy néz ki, hogy neked lett igazad, hogy nekünk esik a Kisinyov, és megpróbálja a lehetetlent. Madarász indul el a jobb oldalon. Ketten kísérik szigorúan a vendégek közül, okosan visszaveszi Madarász. Baranyai most már. Lódinak hosszú a labda. Tud Szabolcsot, és keretbe neveztem én magam, nem így tett Kis János, de nem önszántából, vagy nem azért, mert elégedetlen lenne a Gödöllő kiváló hátvédjével, hanem azért, mert tegnap is sérülten vállalta a játékot Szabolcs, és úgy döntöttek, hogy nem kockáztatnak, nehogy rásérüljön. Ezért aztán a mai nap ő pihen. Aztán pénteken persze, ha minden úgy alakul, akkor pályára léphet majd a Shakhtar Donetsk elleni meccsen, amely, ahogy említettük, reményeink szerint már semmiről, de semmiről nem fog dönteni. Ez abban az esetben következik be, ha a csoport elsőségről. Igazad van. Miért ne legyünk maximalisták, legyünk, elnézést, a királyi többesség legyenek a gödöllői játékosok. Madarász dob labdát, Lódi Tamás kérte középen, bizony. Baranyai szépen szeret, most kéne egy jó csel. Őt is szépen szerelik. Galuska volt az. Plamdála hátra. Lódi állt bele Kokebán lövésébe. Kokebán. Galuska hátra. Plamdála, Kokebán. Hoppá! Öngól! Szente lábáról vágódott a gödöllői kapuba a labda. A harmadik percben szomorúságunkra vezetnek a moldávok. Szente Tamás tegnap 2 gólt szerzett, ma 1-et. Kísértetiesen hasonlított a mi tegnapi első gólunkra. Ellenkező előjellel. Így. Gyurcsányi a pályán. Lövés a rövid alsó. Mellé megy. Természetesen rengeteg van még hátra, semmi ok az aggodalomra. A Gödöllő kiváló csapat. És kispályán, futszában az 1 gólos előny az minimális előny. Sivák volt résen. Komáromi. Szentét választja. Szente meg Sivákot, az ő lábáról lopja el a labdát. Plamedála. Hozzáért a mennyezethez a labda. Ilyenkor oldalberúgással folytatódik a találkozó. Az ellenfél esetünkben a Gödöllő végezheti az oldalberúgást. Gyurcsányi. Közben Sivákot láttuk helyezkedni hatoson belül a közeléképen. Szenténél a labda. Gyurcsányi. Egy csel, egy lövés ballal. Belevetődik Valentin Galuska. Szente beszéli meg Víg Ferenccel, hogy mi legyen a folytatásban. Víg teszi vissza talpal, Szente bepassza, nem jó. Sarokkal hátra, ez meredek. Gyurcsányi segítette ki a társakat, aztán ő lódul meg, Sivák a jobb oldalon, visszapassz. A tavalyi év legjobbjának választott Gyurcsányi Zsolt kihagyja azt, amit ő nem szokott kihagyni. Meg volt a Gödöllő első nagy helyzete. Komáromi. Gyurcsányi, Kamin. Takot előre. Jakovenko forgolódna, de Kamin lépett jól közbe. Szubotin húzta hátra a labdát akrobatikus mozdulattal. Sivák, Gyurcsányi. Megállítja őt a 8-as számú Oleg Hiloti, de szabálytalanul teszi mindezt a játékvezetők szerint. Ez a vendégek második faltja.
Ha hallható vagyok a kispad mellől, akkor csak egy érdekes információ, hogy tegnap ugyanebben az időben rendkívül feszült volt a gödöllői kispad, és épp a gól előtt szerettem volna mondani, hogy most sokkal, de sokkal nyugodtabb volt a kispad, valamennyi játékos, és Kis János edző is talán, hát egészen eddig a pillanatig, egy pillanat alatt az lett úrrá rajtuk, ami talán az első félidőben tegnap az egész mérkőzésen jellemző volt, most is azt próbálják súlykolni, hogy ne kapkodjanak. Lózs Istvánnak köszönjük az információkat a pálya széléről. Szubotin. Hiloti. Kamin szerelte ideiglenes jelleggel. Jakovenko. Hiloti. A vendégmester Szerjú Koszkiú magyarázövéinek. Komáromi várja a labdát, kapja is Lóditól. Baranyai. Lódi. A meccs legjobbja volt tegnap. Annak ellenére, hogy ő maga nem lőtt gólt. Ugye öngóllal vezetett a Gödöllő, aztán Modarász szerezte a második gödöllői találatot. Őt pedig Szente követte két nem csúnya góllal. Pici problémának érzem, hogy a letámadás ellen nem találtuk még az ellenszert. Ezek az előre játszott labdáink rendre pontatlanok, és egyelőre így a kisinyogóak akarata érvényesül. Jakovenko. Takot forgolódik. Lódi segített be Baranyainak, de közösen sem sikerült szerelniük. Szerencsétlen Jakovenko eladta a labdát. Mit láttál, amit én nem? Játékvezető valamit keresett a földön. A címzetes jelvényét lejtette. Lódi. Madarász. Lefülelik a bepaszt. Jakovenko volt szempontunkból rossz helyen. Moldáv oldalberugás következhet. Berkes jön le, Gyurcsány áll vissza a helyére. Hiloti. Jakovenko. Szubotin. Takot kevergetnem először. Az a szembeütlő nekem, hogy van türelme a Kisinyovnak körbejáratni a labdát. És ahogy mondtad, valóban nem találjuk az ellenszerét ennek a letámadásnak. Nem jönnek össze nagyon hátul a megelőző szerelések, úgyhogy egyelőre sajnos azt kell mondjam, az történik az első félidő első harmadában, amit a vendégek akarnak. Igen, és az a gól is azért megerősítette bennük, hogy jó úton járnak. Hogy van keresni valójuk. Galuska hatoson belül, ez lövés lesz. Komáromi védlábbal. Somogyi Krisztián mellettem viszintesen csóválja a fejét. Most éppen mivel nem vagy elégedett? Ezeket meg szokták azért játszani, tehát ugyanazt érzem, mint tegnap, hogy kicsit nyögvenyelősen indul a dolog. Most a probléma az, hogy vezet az ellenfél, tehát ez egy plusz teherként. Ez általában mindig probléma, igen. Hát igen, de tegnap ugye nem kellett az eredmény után mennünk, mi tudtuk rúgni a gólokat, tehát úgymond belefért a dolog, de most jelenállás szerint azért valamit váltani kell tudni. Kapszamúnak idáig sajnos nem nagyon volt dolga. Játékvezetői labdával folytatódik, megint leesett a Sporinak a címere. Gyurcsányi volt előzékeny, és játékvezetői labdával folytatódik a találkozó. Én bevallom, férfiasan nem láttam az esetet, hogy miért ez a játékszituáció következett, de visszaadták sportszerűen a moldávok. Gyurcsányi Kokebán szerelte, sarokrúgással jöhet majd a Gödöllő.
Szente nézi a lehetőségeket. Madarász mozog be. Lódi a 9-esen kívül egy picit mögé jött a labda. Nem tudta előni kapásból, vagy továbbítani be egyből a 6-oson belülre. Madarász most forogna. Mint szabálytalanság. Moldávok jöhetnek oldalról. Madarász, Gyurcsányi. Bepassz Lódinak, vissza. Ott van Madarász a bal kezeinél. Nem veszi észre Gyurcsányi. Ketten álltak előtte, ott nem lehetett előni a labdát. Idegesek a gödöllőiek, erre abból következtetek, Kis János ment oda a zsűri asztalhoz időt kérni, hogy veszekedtek egymással Szentélyék, éppen nála a labda. Madarász vissza, Szente lövi el. Moldáv lábról került ki meglátásom szerint. Így van, most az időkérés, és ha minden szuper áll technikailag nálunk, akkor bele tudunk hallgatni abba, hogy mit mond Kis János vezetőedző játékosainak. Gyertek le, mert le kell jönni, gyertek le. Először is egyetlen egy fontos dologgal. Ne basszogassuk egymást. Figyeljünk már, ide nézzétek, ne szórakozz már oda, ide van meg a padra. Fejezzétek már, ide figyeljetek, légy szíves. Másra törődtök, önállóan cselezgettek, nem adok be egy sima paszt a lábáról, kell, egy picit nyugodjatok le. Ne él egy év föl lettek húzva, ti ne legyetek. Álljunk bele, adjuk vissza, és nyugodtan, nézd meg melyik a bal lába, nézd meg melyik a jobb lába. Megyünk, rohanunk, 5-5 rúghatunk volna, és mi kaptunk egy ilyet. Ne csináljuk, de a passztaink nem normálisak. Ha ott van a szemben, nyugodtan, lövő, visszahúzom, adom a paszt, és azt el lehet rúgni. Egy szögletet mi a franc? Akkor rúgjuk haza, hogyha nem tudjuk a bal lábra odaadni. Rakjuk be. Meg volt évek, meg volt kajálva, csináljuk. Most lehet a Benficát is el. Mindenre most kiszállnak, most belül meg lehet. Csak nyugodjunk le. Kell valakinek víz? Jó? Nyugodtan. Ez a lényege. Nyugodtan. Szöglet van. Már a két jobb láb az föláll. Már. Lehet, most sajnos jó volt a meglátásom már, ami a gödöllőiek idegességét illeti. Ezt támasztotta alá, nyilván önök is hallották Kis János szavai. 8. percben járunk. Egy öngóllal vezet a moldáv Toligma Kisinyova gödöllői bikák csapata ellen. Lódi végzi el a sarokrugást. Madarász vissza. Lódi gyakorolhatja, mert hogy Plamdeala combjáról vágodott a labda, ismételten az alapvonalon túlra. Most emeli Lódi. Bele tudott piszkálni Galuska, ezért nem lett jó Madarásznak. Ilyenkor sokat segíthetne egy ilyen rögzített helyzetet, precízen meg tudnának csinálni, hogy gólt rúgnak, az borzasztó nagy lökést tud adni a játék egyéb történéseire is. De sajnos rendre ezt is pontatlanul hajtjuk végre. Szerencsére Plamdeala passza pontatlan. Gyurcsányi, Komáromi. Ő se volt pontos. Kokabán veszi merre. Plamdeala hátra. Galuska most már. Kapsamun. Szente jól fedezi a labdát, Komáromi kiengedi. Gyurcsányi Zsolt. Szente. Szépen húzza meg. Nagyon kiszorított pozícióba került Gyurcsányi. Gödöllői sarokrugás következik. Kis János egyébként a kommunikációt hiányolja. Tegnap is ugye ez volt az egyik vezért motívum, hogy minél többet beszéljenek, mert az ellenfél nem érti, úgyhogy most érdemes lenne magyarul több szót váltani. Most is azt mondta, többet beszéljetek, fiúk. Takot. Kiloti. Jakovenkónak teszi vissza. Szubotin.
Takot előre, pontatlan a passz. Baranyai ível. Takot volt résen és fejelte el a labdát Madarász János elől. Baranyai. Madarász kapja. Tenné vissza lövőre, teszi is vissza. Baranyai lövéssel levágódik Takot lábáról. Újabb gödöllői sarokrúgás, a 132. körülbelül. Csak egyből lenne már egy gól. Madarász kiszól valamit Baranyainak, nyilván a figurát. Szente. Nem erre a figurára gondolt Madarász. Szente. Ez se pontos. Nekem se tetszik, de kimondom, nem játszik jól a gödöllő. Baranyai, cáfolj rám, Pali. Akart ő rám cáfolni. Csak Kapszamon kapus nem akart, hogy rám cáfoljon. Sándor csikarcög. Én úgy láttam, hogy Jakovenko lábáról, térdéről került ki az oldalvonalon túlra a labda, szerencsére a játékvezető is így látta. Baranyai. Szobotin lábáról a labda, ismét az oldalvonalon túl. Szente. Pedig megvan a mozgás bent. Sivák, és aztán Baranyai most jött ki bentről, Madarász vált be a helyére. Na, ez ígyszer Madi. Kijön a moldáv kapusról. Ez így már nem jó. Kisodródik Baranyai. Túl közel volt Madarász a moldáv kapushoz. Nem volt hely mellette, nem tudta ellőni. Talán valami felvillant. A 11. perc. Egy öngóllal továbbra is sajnos a moldávok vezetnek. Baranyai adja el a labdát. Szente segíti ki, Bravo Tamás. Madarász. Gyors csere nálunk. Berkes és Lúdi a pályán. Jakovenko. Szubotin vissza Jakovenkónak. Kapszamon kapus. Takot. Lódi próbálná megállítani, Berkes segít be neki. Baranyai. Őt Szente segítette ki. Lódi, Baranyai. Lódi ismét. Szente. Keresik a fogást, keresik, de nem lelik. Tegyük hozzá, nem védekeznek rosszul a moldávok. Hát tulajdonképpen hosszú percek óta egykapuzik a gödöllő. Most kezdtünk el egyfajta nyomást gyakorolni rájuk, de sajnos nagyon sok technikai hiba van még mindig a játékban. Nem tudni pontosan miért, de Madarászt beküldte az öltözőbe Kis János. Egyszer csak azt mondta neki, hogy menjen be az öltözőbe is. Néhány másodperc után ő végül tényleg bement. Én annyit láttam, hogy amikor Madarász jött le cserénél, akkor nagyon dühös volt, nem feltétlen Kis Jánosra, nyilván a játék miatt, és aztán túlzott vehemenciával beszélt és vagy gesztikulált. A szabálytalan. A szabálytalan, hiába reklamál a moldáv edző, hogy kim volt már a labda. Nyilván majd segít rajtunk a visszajátszás.
Nincs is kinn a labda, a szabálytalanság ténye pedig megkérdőjelezhetetlen. Kokebán rúgta lábon Baranyait. Lúdi. Baranyai. Berkes orra előtt suhant el a labda nanométerekkel. Én megkérem Lózs István kollégámat, hogyha lehetősége nyílik rá, akkor járjon utána Madarász Jánosnak. Mi történik, mert azért őt egész meccsen nélkülözni. Kamin. Berkes. Laci valamit. Vagy Tamás valamit, vagy valaki valamit. Lódi. Rendező kolléganőm mondja, hogy majd bejön, rúg egyet. Hát ha ezen múlik, drága kolléganőm, akkor én elintézem. Mez van, nadrág van, focizni tudsz. No, itt van Madarász. Most fogadja Lózs István kollégám, hogy vajon mi történt. Igen, azt mondta Madarász János, hogy állítólag Kis János legalább 5-ször szólt neki, hogy jöjjön le, de ő nem volt hajlandó lejönni, legalábbis Kis János szerint. Madarász viszont azt állítja, hogy egyszerűen csak nem hallotta, Kis János pedig erre dühös lett, hogy a játékosa nem hallgat rá, tehát röviden ennyi. Időkérés. Szorosabban, följebb, ezt mind elérted volna, most megint beljebb már. Csak beljebb, a kapu felé, az ellenfél, az mindenki pattanott tiédé. Megint 10 méterre hátraállunk. Ez most kaptuk el a fonalat, most kezdünk el valamit csinálni. Kicsi, itt már nem futok meg ilyet. Rálépek vissza, és sokkal könnyebben kinyílnak, és megyek tovább. Most kezdünk el elkapni valami fonalat. Innentől kezdve csak a jó passzok kellenek. 3 nem jó passz, a bal lábas megy a jobb lábas helyére. Semmi gond, csak érted, hogy mire beszélek. Itt állsz hátul a vonalnál, nem fogsz odaérni soha. Jó? Ennyi az egész, jó? Most egyszerűen passzoljunk, egy passz kell, megrúgtuk a gólt, semmi gondunk nem lesz, jó? Oké? Hallod? Ha lehet, örítsük ki neki, jó? Ha lehet, örítsük ki, a hosszú megfigyeljük, jó? És akkor zárjunk vissza máskodon. Nem kell. Jó, most menjünk. Nem hiába Somogyi Krisztián a legjobb szakkommentátorok egyike futszában. Ő is ugyanazt látta, amit a Gödöllő vezető, hogy Kis János nevezetesen, hogy most kezdtünk elkapni valamiféle fonalat, ki ne csúszson a kezünkből. Kamin fedezte ügyesen testtel a labdát. Lúdi. Gyurcsányi mozog vissza. Jutalma egy labda. Nem hazavinni, gólt rúgni vele. Kokebán ügyetlenkedett egy pöttyet. Gyurcsányi ismét. Kamin. Lúdi. Vissza Kaminnak. Váltás centerben. Lúdi. Víg. Nagyon jó lövő Víg Feri. Remélem igazol rövidesen. Gyurcsányi nem tudta átvenni talppal. Mert ha igen, szép szerelés Lóditól. Kokebán. Lande áll előre, most kapja vissza. Kokebán. Ballal lőtt, pontatlanul nem bánjuk. 6 perc, 15 másodperc van hátra az első 20-ból. 1-0 arányban vezetnek egy öngollal a moldávok. Szabálytalanság a negyedik a Toligma Kisinyov csapatánál. Hát, ha szabálytalan és ha lefújta, én úgy láttam, hogy belül volt. Lehet, hogy holnap szemészhez megyek, én akkor is úgy láttam. Na nézzük csak meg még egyszer. Nem kell nekem szemészhez menni. Lódi nagyon ügyesen belépett
Plandál a bokája mögé, de ez belül volt. Gyurcsányi. Lódi. Ott a gól, na végre! Na végre! Madarász is tapsol. Az egész budapesti körcsarnok is tapsol, mert hogy majdnem tele vagyunk ismét, csak úgy, mint tegnap. Nagyon kellettél, Tamás, meg ez a gól is nagyon kellett. 14. percben egyenlít a Gödöllő. Csak sikerült egy rögzített játékhelyzet után végre. Na így aztán most mindenkinek megvan az öröme. Közben a harmadik számú játékvezetőnek hidegvizes borogatást kell előkészíteni a moldáv edzőnek. De már megnyugodott az úriember. Gyere, Komáromi! Nem tudta eldönteni egy pillanatig, hogy fogja el, mert hogy ott állt a 6-os vonalán, aztán eltérdelte a labdát. Víg szerzett labdát. Baranyai. Szente csúszkál. Sokat panaszkodnak egyébként a játékosok, nem csak a mieink, hogy eléggé csúszik. Szemmel látható. Kölcsönök. Hát nem parkettez, linoleum. Baranyai keverget időközben. Pedig állította Kölcsönök személyzete, hogy tegnap is, ma is 3-szor mosták fel a játékteret. Időközben begyűjtötte az 5. faltját Tolika, vagyis a következő szabálytalanságok esetén, amiről már beszéltünk, a Gödöllő rúghat kisbüntető 10 méterről. Hoppá, itt a 6. szabálytalanság. És egy sárgalap az elkövetőjének, aki nem más, mint Jan Jakovenko. Megbocsájtást nyert közben Madarász. Azt mondják, most mutasd meg, vagyis ő fogja lőni a büntetőt, ha jól sejtem. Kijött a dúszogóból, és ha belövi, nem kell visszamennie. Hihetetlen rugótechnikát igényel, de hát ez Somogyi Krisztián nálamnál 1000-szer jobban tudja, hogy valaki 10 méterről a futszállabdát, amely nehezebb, mint a normál futballlabda, berúgja a kiskapuba. Nehéz berúgni, de azért nagy esély ebben a játékban. Na kérem szépen, Madarász János kijöhetett a térdeplésből, a sarokból. Tessék belőni, Madi, így hívják őt a társak, így becézik. Úgy is van, 2-1-re vezet a Gödöllő a 16. percben. Hiába ér bele, Kapszamán kapus jobb kézzel, nem érhet le a jobb alsóba. Aki pedig rögtön be is ment az öltözőbe, tehát megint Madarász nélkül játszanak, már az öltözőben van. Lehet, hogy ez a taktika része. De az biztos, a pokolból már a purgatóriumban van, lehet, ha még lesz lehetőség a Mennyországban is. Madarász Jánost ismerők nyilván most hevesen csóválják a fejüket viszintesen, hogy ő aztán a Mennyországban, nem? Már van kedvünk nekünk is viccelődni, de hát ez érthető. Vezet a Gödöllő. Nehezen indult, nyögvenyelve indult. Tegnap se indult könnyebben, csak ahogy Krisztián mondta, akkor annyival volt jobb a helyzet, hogy vezetett a Gödöllő. A Madarász sztori folytatódik, mert visszatessékelték a kispadra, nem más, mint a tartalék játékvezető, mert azt mondta, hogy ilyet nem lehet csinálni, hogy kiberohangál egy játékos a kispad és az öltöző között. Jó, hát ezt majd a tartalék játékvezető leboxolja Kis Jánossal.
Ő nem tudja, Gödöllőnél van olyan büntetés, hogy szobafogság. Berkes lódul meg. Most meg nehogy a moldávok lóduljanak meg. Nem, hála Baranyai Pálnak. Gyurcsányi. Szente. Baranyai. Éppen hogy csak bele tudott érni a cipője órával. Oleg Hiloti. Három faltja van csupán a Gödöllőnek. Picivel több, mint 3,5 hátra. Most éppen 3-as számú Jaroszláv Szubotin terelgette ki a labdát, bármit szerette volna az alapvonalon túlra. Ergo gödöllői sarokrúgással folytatódik a találkozó. 2-1-re vezet a Gödöllő. Baranyai. Szente nem jött, megint nem jött jól a labda. Nem tudta egyből ellőni Szente Tamás. Gyurcsányi megtolja külsővel, kapufa! Szente most már érzi, hogy melyik kapuba kéne. Szegényként nemzőkálon van neki elég baja. Megköszöni Gyurcsányinak a passz, Baranyait láttuk a képen. De lehet, hogy csak azt a kaput érzi, hogyha a második fél időben jön az ő ideje. Na, amit majd te ezért kapsz. Szubotin. Ez bezzeg jó passz. Gyurcsányi, na most mehetünk 2-1-be, a hosszún ott van Szente Zsolt, de nem így. Kis János fodrászát se irigylem, ha ez így megy tovább, akkor szükség lesz a festékre. De nem őszre. Nem, a feketére. Ősz ellen. Berkes keverget az oldalvonal mellett. Ez nem nagyon tetszett Hilotinak. Kevesebb, mint 3 percen hátralévő játékidő az első 20-ból. Berkes. Pontatlan passz. Jakovenko várja a társakat. Gyerünk, Gyurcsányi. 1-1 a kapussal szembe. Gyurcsányi helyett majdnem Szubotin lőtt volt. Zsolt addig húzogatta talpal a labdát, amíg... Kicsit beszorult a talpa alá, ott nem vissza kellett már nyúlni. Baranyai sarokrúgása. A labdában esett el a 3-as számú moldáv. Lódi, Szente. Lódi kérte volna vissza. Ez a passz is pontatlan. Elfogyott a célzóvíz a boltba, vagy mi történt, srácok? Baranyai. Ez egy kicsit erőfitoktatás is volt Mari részéről szerintem. Át a labdán és rúg ki alólam, ha tudod. Szentele, víg be. Most már mi is azok vagyunk. Már nem Szendék. Pontosan 2 perc van vissza. Kis büntetőt azért még Megnézni? ki lehetne. Kirángatnád Madarászt az öltözőből? Ez is lehet egy taktikai fegyver, hogy az ellenfélnek már óvatosan kell bánnia, tehát vagy el lehet vinni mellette csellel, vagy ha kockáztatja a szerelési kísérletet, akkor benne van egy újabb szabálytalanság. Nem megy ki a labda. Reméljük nem tudnak kontrázni a moldávok, ezt szeretné elkerülni Víg Ferenc is, aki belelép Vitai Plamdeala labdájába. Plamdeala ellövi messziről, akár holnap reggelig is fogná az ilyen lövéseket Komáromi. Lódi. Bőr.
millimétereken múlott. Kokebán. Mardari teszi vissza neki. Plamdeala. Spanyolos neve van. Lódi Tamás jöhet megérdemelt pihenőjére. Jönnek a friss emberek, úgy mint Szente, úgy mint Sivák, úgy mint Kamin. Meglepte a moldáv kapust az iménti Sivák lövés, akit én tegnap állítólag leróberteztem. Ezért kaptam a fedésemet, okkal joggal elnézést érte. Mert hogy Robert mondjuk Kamin, Sivák viszont Péter. Szente. Sivák szabálytalansága belefér, mert hogy ez a negyedik faltja a Gödöllőnek. Hátralévő játékidőre tekintettel, amely most már csak 35 másodperc. Ez nem gond. Reméljük, ez se lesz gond. Nem, mert ott van Komáromi, aki kispárgázza a 7-es számú Galuska lövését. Víg. Kamin, az is falt. Újabb kis büntető. És egy sárga lap. Aki kapja, Marja. Ajaj, be kell hívni a gyúrót. Így van, 7-es számú Valentin Galuska besárgul. Kis István pedig futott egy sprintet, fölöslegesen nevezett úriember, a gödöllőiek parádés gyúrója. Itt van az előbbi moldáv helyzet, és Komáromi remek lábmunkája. Madarász visszajött, és onnan kell. Ilyenkor nem a játékos választhatja meg? De játékos dönti el. Szabálytalanság helyéről, vagy pedig a 10 méteres vonalról. Szabálytalanság helye pedig szemmel látható is közelebb van 10 méternél, 9-esen belül. Mókás volt, hogy az ellenfél próbálkozott sorfal állítással. Jó, hát egyszer bejön Mário. Na Madarász, szögből megye. Megy. Hát persze, hogy megy. Hát neki nem menne. Lesz ebből Mennyország. Madarász János második, a Gödöllő harmadik góljával. Gödöllői Futsal Klub, Toligma Kisinyov az első félidő végén 3-1. Víg várja Komáromit. Komáromi nem jön, ezért aztán Víg kiengedi a labdát. 7-7-es másodperc van vissza az első félidőből. Szente kapja a labdát. Kamin elveszti, ebből ne legyen baj. Nincs baj, mert Komáromi megfogja. Szól a duda, mert hogy lejárt az idő. Vége az első 20 percnek. Szerintem tegnapra megkaptuk a Donyeckijeknek a forgatókönyvét erre a meccsre, hogy itt is vezetett az ellenfél, a Kisinyov. De mi, hál' Istennek, nem csak 2-1-re, hanem már 3-1-re megforgattuk. Úgyhogy igazából nehezen kezdtünk megint, és a papírformát ugye realizálni kell a parkettán, tehát az hál' Istennek sikerült, azért így a félidő második felével már a homok kikerült a gépezetből, és jöttek a gólok végre futószalagon. Mikor nyugodjon meg a Gödöllő, ha nem most, amikor 2 góllal vezet? Hát nyilvánvaló, hogy most már ezt nem szabad kiengedni a kezükből. Tehát az elején beleestünk abba a hibába, hogy azt gondoltuk, hogy magától jön majd ez a mai siker is. Igen, bocsánat, csak azért néztem rá szigorúan, mert Lózsi István kollégám mellett, ha jól látom, Madarász János, a 2 gólos Madarász János áll. Parancsoljatok! Azt hiszem, így lesz egy negatív hősből pozitív hős. Mi is történt? Miért kellett bemenned az öltözőbe? Azt láttuk, hogy Kis János dühös rád nagyon, és majdnem egy percig ott állt, és mondta, hogy menj be, te meg nem akartál. Igen, egész mérkőzésen elég idegesen mozogtam, egy kicsit túlpörögtem, és edzőm szólt állítólag 4-5-ször, hogy jöjjek le a pályáról, én azt nem hallottam, túlreagáltam a helyzetet, hibáztam, majd most az következik, aminek következnie kell, elnézést kérek majd az edzőmtől. Megnyugodtál azok alatt, a másodpercek alatt, amíg itt álltál az öltöző folyosón? Természetesen megnyugodtam, mert itt a biztonsági őrök meg mindenkit nevettetett, aztán túl kell tennem magam az ilyen dolgokon, mert tudtam, hogy még fontos feladatok előtt állunk. Egy sportembernek kell maradnia, így nem szabad viselkednie, hát a megfelelő konzekvenciát levonom.
Szimpatikus az önkritika. Mit éreztél akkor, amikor bementél, és tudtad, hogy gyakorlatilag az egész csapat téged figyel, és hát mindenki tudta, hogy a fejedben mi játszódik le, ehhez képest mennyire tudtál nyugodt maradni? Az igazság az, hogy amikor ide kijöttem, akkor még dühös voltam természetesen, de amikor már ide jöttem és Szabika szólt, hogy higgadjak le, akkor más választásom nem is igen volt, le kellett higgadnom, mert tudtam, hogy a csapat rendelkezésére kell állnom. Kis János viszont megmutatta, hogy nem csak nagyon jó edző, hanem nagyon jó ember is, hiszen hibáztam, és nekem megadta a lehetőséget, hogy 2 gólt rúgjak. 2-ből 2 ráadásul, a másodikat direkt lőtted onnan kisodródva egy kicsit? Igen, mert láttam a kapus nagyon nézegette a sarkot, és lassan futottam neki, hogy merre mozdul, elmozdult jobbra, akkor már eldöntöttem, hogy visszahúzom balra. A második félidőben csak a büntetőket lövöd, vagy játszol is már? Nem tudom, az edzőm majd ezt meg fogja mondani, fogalmam nincs, hogy mi következik. Reméljük, hogy az következik, hogy még jobban elhúz majd a Gödöllő csapat. A Madarászi János, köszönöm szépen. Időben Gödöllő, Toligma Kisinyov 3-1. Velünk mellékszerepben és főszerepben reményeink szerint a fehérmezes gödöllőiekkel. Én tartok tőle, és ne legyen igazam, tartok tőle, mivel 20 percre van a kieséstől a Kisinyov, hogy ugyanaz lehet, vagy lesz akár a forgatókönyv, ami az első fél időben, vagyis, hogy a moldávok neki esnek a Gödöllőnek, más megoldás. Akkor 6-2 a vége? Hát legyen. De ha csak 1 góllal nyer a Gödöllő, nekünk az is jó. Természetesen a közönséget ki kell szolgálni, de a továbbjutás mindennél fontosabb. Hiloti lövése megpattan. Komáromi, mintha lepkét fogna. Már nem úgy, tehát nem mellé nyúl, hanem leúszta. Sivány. Baranyai. Lúdi. Baranyai megsértődött egy pillanatra, mert nem akart találni az útjából Hiloti. Baranyai neki szaladt. Hiloti kezére pattant a labda. Mehet tovább. Igen, Baranyai is ezt mutatta a játékvezetőnek. Valóban újra letámadással próbálkozik a Kisinyov. A kérdés, hogy ezt erőlétileg mennyire bírják. Baranyai. A Gödöllő fogja bírni erőlétileg. Egy kontra lehetőség a vendégeknél. Takot előtt alatt a gyere Komáromi, jön Komáromi. Madarász most már. Bravo János. Mind a 2 János, mind a 2-nek bravo. Élénken gesztikulál a moldáv szakvezető. Jön is Septiben, tartalék játékvezető, és megmutatja, hogy hova kéne lecsücsülnie. Baranyai. Lódi vissza Baranyainak. Baranyai vissza Lódinak. Fölpassz Madarásznak. Gyurcsányi kapja a labdát. Baranyai ismét. Spitzel. Váratlan közbelövés. Ám de pontatlan. Hiloti. Jaroszláv Szubot. Takot. Az hosszú. Bulala nem érhette el. Komáromi szép nyugodtan ráérősen. Nem hajt a tatár. A moldáv hajtanak. A gödöllőiek nem hagyják magukat. Madarász veszi le a labdát. Gyurcsányi. Némiképp kiszolgáltatott helyzetben. Nem volt más választás. Csak a lövés. Kapszamon belekapott a labdába, ezért aztán Gödöllői sarokfugás következhet. Lódi sétálgat ki elvégezni azt. Kapszamon meg idegeskedhet. Ez figura lett volna. Lódi élesen keresztbe lőtt labdájára, azonban nem reagáltak elég gyorsan a társak. Madi most már elsőre meghallotta, hogy le kell menni. Szerintem most már akkor is le akar majd jönni, amikor nem is hívják. Kokebán. Kaluska. Plamdeala.
Kokebán. Gyurcsány igyekszik megállítani. Az ő lábáról vágódott le a labda, most meg Lódiéról, Szente gyűjti be. Berkes jöhet. Mehet tovább, egy bicikli, egy lövés, megfogja a moldáv kapus. Másodszorra is az övé a labda. Érjünk vissza, nehogy le tudjanak kontrázni. Lamdeala, gyere Komáromi. Gyurcsányi. Berkes most már. Lódi nézegeti a lehetőségeket, megcsinál egy cselt, lövésébe azonban belelép Vitali Lamdeala. És most húzzák be a faltot, a játék közbeni faltot, amikor nem állította meg a játékot a játékvezető, a Toligma Kisinyovnak Szente. Ismét Lamdeala lábán változtatott irányt a labda. Az egyik moldáv játékosnak kell elmagyarázni, hogy miért ítélte azt a játékvezető, amit Szente vissza. Lódi, bepassz, Berkes, egy húzás, egy lövés, mellé megy. Mardári tette ki a labdát, Gyurcsányi meg ellopja azt. Csak nem nagyon kinyílni. De tudják ezt nálamnál sokkal jobban a gödöllői srácok. Egy eladott labda. Galuska passzolt pontatlanul. Szente. Gyurcsányi veszi rá az emberére, szép a csel. A lövése csúnya, csak pontatlan. Ez egy taktikai fegyverük, hogy megpróbálják kiüríteni minél jobban, minél nagyobb teret engedni a Gyurcsányinak, hogy csellel levegye az ellenfelét és lövéshez jusson. Mardári. Kokebán. Lamdeala. Galuska. Mardári, Kokebán. Zavartalanul passzolgatnak, de a félpályánál tehetik. Lamdeala. Gyurcsányi ért bele a labdába. Vendégek jöhetnek. 9-essel Sándor László időközben a pályán a gödöllői bikáknál. Jó méterrel került el a gödöllői kaput Dorin Kokebán lövése. Komárominak szerencsére nem volt sok védeni valója. Amikor volt, akkor tette a dolgát. Mondjuk Szente lövését nem védette. Víg. Szép. Rossz Kokebán löpölése. Jöhet a gödöllő. Lassan 5 perc is eltelik a második játékrészből. Baranyai. Berkes. Baranyai, szép a kötény, csak haszontalan. Kokebán indul. Berkes jön vissza. Szabálytalanságot látnak a játékvezetők, akkor is, ha az egyezményes jellel mutatja Berkes Laci, hogy labda volt. 1-1 a faltok alánya a második játékrészben. Komáromi igazgatja a sorfalat, amely egyszemélyes esetünkben Víg Ferenc az áldozat. Komáromi ölében hal el Takot lövése. Kéri az 5 métert. Baranyai. Lódi fedezi a labdát, másodszor is remekül. Lódi mutatta,
hogy ezt a szabálytalanságot láthattad volna a szemeddel, sportárs. Törlést kér a játékvezető, most azért áll a játék, amíg mi a vendégmestert, Szergiu Koszkiút látjuk. Hát ez cselgáncsban szép. Te lennél Kis János, mint ahogy nem vagy az? Nem szeretnék. Akkor mit mondanál, milyen játékot kérnél most 2 gólos vezetésnél, akkor, amikor 4 óra van hátra a meccsben? Hát igazából arra kéne törekedni, hogy még egy gólt rúgni, az talán kicsit kihúzná a méregfogát a Kisinyovnak, mert nem tettek még le arról, hogy itt eredményt érjenek el. Lódi 3-2-be fordulhat a Gödöllő. Most megtehettük volna. Baranyai Pali lőtt, pedig a hosszún ott volt Víg Ferenc. Én úgy láttam, hogy a Gödöllő jöhet, mert hogy Takot lábáról véltem a labdát kipattanni, látni. Szép mondat volt. Komáromi. Sándor. Nem tökéletesen kivitelezett a labda átvétel, de szerencsére maradt nála a labda. Víg emeli ki, nem tudott más tenni szorult helyzetében. Kiloti. Komáromi nem tudja fogni, inkább üti. Kellemetlenül 20 centivel a föld fölött csapódott a labda. Kapus szempontból roppant kellemetlen az ilyenfajta lövés. Gyurcsányi. Madarász. Lódi elől elpöckölték a labdát. Látványosan csúszott a moldáv kapus, és hárított az oldalvonalon túlra. Sándor Lászlónak magyarázmestere. Lódi. Víg szúrt közbe, Hiloti azért nem tudott pontosan passzolni. Szubotin. Hilotinak hosszú volt a labda szerencsére. Komáromi János hozhatja a játékba azt. Madarász kapja. Szépen húzogat Madarász János, az jó lehet Gyurcsányinak. Visszateszi. Icipicit volt pontatlan Vígnek, nem tudta maga elé húzni a labdát. Madarász, szép szerelés. Szubotin. Baranyai harcos, szokása szerint, jó szokása szerint. Hát ha nálunk sok volt a technikai hiba, akkor mit mondjanak a moldávok? A játékvezetőnek kell megnyugtatnia Szergiu Takotot. Legyen kedves nem rángatni a fehérmezesek mezét. Madi temész, szól az edző Jukáz. Négyest hallok én Kis Jánostól, nyilvánvaló módon ez egy figura száma. Kamin. Kamin Takot lábára pöccintette a labdát, amely az oldalvonalon gurult ki. Baranyai. Madarász. Kamin. Takot blokkolt, és hozhatja föl a labdát. Bulala. Szergiu Takot. Szubotin. Szép a kényszerítő. Bulala. Keresi a lövő pozíciót, de nem találja. Hiloti. Bulala ismét. Aszfalt.
Sajnos Kamin Robert csak szabálytalanul tudta megállítani a Moldávot. Második gödöllői falt a második játékrészben. Vendég szabadrugás, mintegy 9 méterről Komáromi János kapujától 9 méterre. Egy gyors törlés. Kis János meg is fejtette a figurát, ő azt mondja, hogy szerint a kapufánál álló 10-es számú játékosra fogják kihozni ezt a figurát. Nézzük, mennyire később leszármazottja Kis János Nostradamusnak. Hogy mondod? Én szerintem előbb. Na nézzük. Szerintem meg a 9-es kapja. Csak hogy... Egy hétig ingyen nézheted a sportklubot. Befizeted a számlát helyettünk? Be. Na várja, melyiket? Ravasz van. Komáromi jön ki a kapujából, Baranyai kicselezi őt is. Picit kapkodunk most. Ezt próbálta kihasználni Landeala. Szerencsénkre pontatlanul. Kérem szépen, tucatnyi perc van vissza a továbbjutás szempontjából sorsdöntő mérkőzésből. 3-1 arányban vezet a Gödöllő Autoligma Kisinyovval szemben. Az UEFA Futsal Kupa budapesti selejtező csoportjában. A tét a továbbjutás, aki innen tovább kerül, az Európa legjobb 16 csapata közé jut. Kokebam. Landeala, Kokebam. Sivák nézett vele farkasszemet, és tette ezt jól. Lévén Kokebam fölélőt. Komáromi nagy kidobása, ez falt volt. A második a vendégeknél. Már az eredmény 3-1, de cseppet sem könnyű a mérkőzés. Nagyon erőszakosak a kisinyóiak, és amíg nem tudunk még egy gólt rúgni, addig biztos, hogy mindent elkövetnek azért, hogy közelebb kerüljenek, és abban meg már ugye benne van az egyenlítés is. Pestiesen szólva, addig meleg a pite. Szente. Hűtsük le a pitét. Gyurcsányi. Egy jó lövés, Tamás. Icseró, Sivák. Ketten álltak Madarász előtt. Szerencsére benne van a játékban, hogy mi szerezzük a gólt. Ezt meg is kéne tenni. Egy egykori kis és nagypályás zsenit vélek fölfedezni a nézőtéren, itt a körcsarnokban. Bognár György ül itt. A Csel király. Olyannyira itt ül, hogy a szünetben pár szót váltott is Kis Jánossal. Madarász! Kihűlt a pite! Madarász 3 gólos, a Gödöllő 4. Egyszer hallottam valakitől, ez a meccs egyre inkább hasonlít a pízai Ferdetoronyhoz, eldőlni látszik. Én könyvelek, önök Madarász harmadik góljának ismétlését láthatják. Pont ezért ők a meghatározó játékosok, a Madarász, a Lódi, amikor kell, akkor elő tudnak rántani valamit a cilinderből, és meg tudják nyugtatni vele a csapatot. Sándor nagyon okosan ért bele a labdába, rápöccintette azt Alexej Mardari lábára, és úgy került az oldalvonalon túlra. Kis János annyira nyugodt, hogy mindjárt elalszik. Nem jellemzőre. Azt mondta, hogy engedélyez 2 pohár. Kim volt a labda, engedélyez 2 pohár sört a srácoknak ma este, ha sikerül nyerni és tovább jutni ezzel együtt. Hát a srácok úgy látom szeretik a sört. Hát meg az a kérdés, hogy mekkora az a pohár. Gyanítom, nagy lesz.
De tudod mit? Megérdemlik. Megérdemlik, így van. Víg. Plamdeála. Galuska. Hátulról próbálkozott Sándor. Ezt Galuska nem szerette. Galuskák ilyenek. Plamdeála. Mardari. Pontatlan passz. Következhet a Gödöllő. Szente. Sándornak egy icipicit hosszú volt a látadás. De ha ő lép a labda felé, na mindegy. Ja. Ismét egy kis szituáció, amit önök nem láthatnak itt az oldalvonal mellett. Kis János integetett ki kicsi fiának, akit imád, rajongással szeret. Tegnap este mesélte, hogy beszélt a Picurral az első meccs után. Befejezem, nézzük Sirákot. Ellövi, én úgy láttam, beleért még a kapus, így van. Szóval azt mondta a kis-kis, hogy apa, te olyan jó vagy, mint a Tom és Jerry. És azt mondta Kis János, hogy ennél nagyobb dicséret a földön nem létezik. Kapszamun idegeskedhet. Sirák, Sándor fejbe lövi Szentét. Lehet, hogy oda szánta, csak nem ilyen erővel. És itt a kontra vendégeknél Komáromi zseniálisan lépett ki a kapujából. Addigra már visszaértünk, mit lát a játékvezető. Ő nem látott szabálytalanságot. Komáromi János kerül a földre és fogja a bokáját, sípcsontját. Nézzük meg, ennél az esetén sérülhetett meg. Aha. Nyilvánvaló módon nem volt szándékos ilyen. Jakovenko belépője, is a labdát akarta megjátszani. Jelentem Komáromi, de most már önök is látják, talpon, minden rendben. A 2-10-es csatáját a fehér Víg Ferenc nyeri. Takot. Visszalövésre. Baranyai hátáról perdül fel a labda a mennyezetre itt a körcsarnokban. Abban a körcsarnokban, ahol a következő játéknap az nem a holnapi, hanem a holnap utáni, a pénteki lesz. A babonások fogják be a fülüket, mert hogy 13-a lesz pénteken. Jakovenko lövése Gödöllői lábról került az alapvonalon túlra. Méghozzá Víg Ferenc lábáról. Egy újabb lövés, most Sándor állt bele. Pilóti próbálkozott bevenni mindhiába Komáromi János kapuját. Szubotin. Komáromi kidobása. Hosszú ám, de pontatlan. De jöhet a Gödöllő, mert Szubotin fejelte ki a labdát. Most mi lesz velünk? Koszkiúg edző. Kis István nem csak remek gyúró, parád és pszichiáter is, miközben Baranyai teszteli az újonnan beállt kisinyovi kapust, Alexandru Krivojt. Lódi. Berkes vissza, hoppá, majdnem ők is összehoztak egy öngolt. Nézek kérdően Somogyi Krisztiánra, aki bevigyeztette a száját. A nézés azért volt kérdő, hogy ez a becsúszás nem volt a szabálytalan. Fogjuk rá. Fogjuk rá, hogy? Nem. Hogy nem? Hát
akkor fogjuk, hát te mondod. Hál' Istennek nem ezen múlik a dolog. Lódi ismét. Hátra Komáromihoz. Ezt beszélték a szünetben, hogyha nem jön lövésre, akkor tessék visszajátszani. Egészen a kapusnak. Szóval a következő játéknap nem volt lehetőségem befejezni az előző mondatomat. Itt a Körcsarnokban Budapesten péntek 13-án, amikor ha minden így marad, Berkes jól jött ki a kapujából, Krivaj, akkor tulajdonképpen már csak a csoport elsőség lesz a tét a Gödöllő Shakhtar Donetsk találkozón. Mind a két csapat 100%-os idáig. Ugye, ahogy mondottam, a Shakhtar 3-0 arányban legyőzte a mai első találkozón a lett Rábarigát, így nekik 6 pontjuk van, 9-1-es gólarányuk. Szintúgy 6 pontja van jelenleg a Gödöllőnek. 8-1-es gólaránnyal Gyurcsányi nem erőből, hanem okosan akarta másodszor. Amikor erőből lőtte, akkor a kapufa segítette ki Krivaj kapust, most meg az egyik hátvédje. Itt van az iménti Gyurcsányi zicser, még beleért a moldáv kapus lábbal. Nagyon szeretne gólt rúgni Gyurcsányi Zsolt. Bízom benne, hogy sikerül is neki. És még egy hasznos információ péntekkel kapcsolatban. Természetesen azt a találkozót is élőben közvetítjük itt a sportklubon. Viszont nem 7-kor és nem 9-kor, hanem 6-kor, tehát 18 órakor. Shakhtar Donetsk Gödöllői Futsal Klub a sportklubon élőben. Pénteken. Baranyai kéri az 5 métert. Aztán emeli be a labdát Lódi kapásból. Nem tudta elég jól leszorítani Gyurcsányi. Azt talán még nem mondtuk el, hogy a rögzített játékhelyzeteknél előszeretettel alkalmazzák a kosárlabdába ismert elzárást, hogy a mozgás irányát lezárják a... Berkes lép ki, Berkes még néz a sporira, hogy nem volt falt, nem volt, az mutatja a játékvezető. Gyurcsányi nagyon jókor volt, nagyon jó helyen. Ugyanis Takot szerette volna játékba hozni Jakovenkót, aki ebben az esetben már csak Komáromival állt volna szemben. De hála Istennek feltételes módon fogalmazhatok én magam. Ismét ugyanez a felállás. Most viszont Berkes piszkált bele a labdába. Hetes perc, 35 másodperc választja el a Gödöllő futszál csapatát attól, hogy belépjen az elitbe, Európa legjobb 16 futszál csapata közé. Időt fognak kérni majd hamarosan a Moldávon. Lódi. Madarász észrevette, ha nem is látta, de érezte, hogy Gyurcsányi ott fut a hosszún. Nála a labda már, mint Gyurcsányinál. Az egyik moldávról vágódott le, és akkor azt hittem, hogy most az időkérés, de még nem. Hanem a harmadik moldáv faltot húzták be. 3-3 a faltok aránya a második félidőben. Lódi, Baranyai, Madarász, picit rángatták a mezét, jó a bepassz. Ott az 5. Gödöllői gól. Baranyai még nem lőtt gólt a 2 nap során, most ő is betalál. Jár az elismerés az asszisztért Madarász Jánosnak. Baranyai Palinak onnan nem volt nehéz dolga. Hozta a kötelezőt. Átérünk, amit megbeszéltünk sorokra, átérünk a Szentben rögtön bevizsgáltak 4 embert, amit kell. Ne faltoljuk, ha kapust lehozzák, akkor tudjuk, hogy mit kell csinálni, 3-1-be fölállni. Nem hiszem, hogy van értelme nekik, de ha megpróbálják. Visszamegyünk a gyorsan sorokra, ugyanúgy az a másfél percet kifutjuk, utána jön a másik másfél percet. Be van, jó? Te jó jelölt ki. Már Sziláks vagy a Gyurcsányi, amit akarsz.
Madarász meg is kérdez, menjek is le? Én úgy gondolom, hogy itt már nem lehet nagy baj. Valóban. Van annyira rutinos csapat a Gödöllő, amelynek tulajdonosa a zöld ingben, nyakkendőben Mártvai Zsolt látható a képen. Méltán lehet büszke csapatára és klubjára. Ahhoz képest, hogy a moldávok kértek időt, a moldáv edző gyakorlatilag egy-két szót mondott övéinek. Értenek az övéi, szavak nélkül is mindent ezek szerint. Telepatikus út. Kokebán. Komáromi tenyerelik ki a labdát. Berkes viszi le a sarokba. Aztán rúgja ki az oldalvonalon túlra. Galuska. Kokebán. Sivák lábán megpattan, Szente szelidíti meg a labdát. Berkes indítja Sivákot a jobb oldalon, kéri vissza Berkes középen. Jön is a labda, csak pontatlanul a háta mögé Berkes Lacinak. Mardari. Landeala. Galuska. Landeala. Most már nem is töltenek, csak lőnek. Persze túl sok választásuk nekik már nincs. De még egy gól kéne. Számolgatom közben a csoportállás miatt a gólarányt, de nem is kéne, mert most ugyanannyi a gól különbsége a Gödöllőnek, mint a Saktárnak. 9-1 történetesen. Tehát minden egyenlő. Az ukránokkal való összevetésben. Ha rúgna még egyet a Gödöllő, akkor vezetné a csoportot. De jó ezt kimondani, hogy az összevetésben egyenlőek vagyunk az ukránokkal. Jó, de még nem játszottak. Rendben van, de ezt a két meccset is meg kellett nyerni. Azért is lenne fontos most rúgni még egy gólt, mert akkor egy esetleges döntetlen is elég lenne a csoport elsőséghez. Igen. Evés közben jön meg az étvágy. Ugye előre beharangoztuk, hogy a csoport torony magas esélyese a Shakhtar Donetsk. Na de hát nincs ezzel baj, magyarok vagyunk. Magyar csapat a pályán. Hát meg a papírformát föl lehet rúgni. Landeala. Érdekes egyébként, hogy a donyeckaiek nincsenek itt a nézőtéren, pedig tegnap ugye megnézték a magyar csapatot, hogy játszik, de lehet, hogy már mindent tudnak. Jön a Kis János által bemondott csere. Jönnek a cserék. Jönnek a moldávok is. Mindehogy 68-ban jöttek a csehszlovákok. Hogy jön ez most? Komáromi. Madarász. Legendás, zseniális riporter. Szepesi Gyuri bácsi jutott eszembe, az ő mondása volt, ez ugye Lódi! Ott a gól! Ott a 6. gól! Csoport első a Gödöllő jelenállás szerint. Na jó van! 6-1! 5 perccel a vége előtt. Mert ugye tegnap 6-1 arányban győzte le a Shakhtar Donetsk a Toligma Kisinyovot. Most ugyanennyire vezet a Gödöllő. Igen ám, csak amíg a Shakhtar 3-0-ra győzött ma a Rába Riga ellen, addig tegnap a Gödöllő 4-0-ra verte a letteket. Itt tehát az az 1 gól plusz a Gödöllőnek, amelynek most elkönyvelték a 4. faultját. Tekot a labda mögött. Madarász lábában akad el a lövése. Vivoy nem ért el a mennyezetet, a labda mehet tovább.
Ide-oda pattog a labda, Gyurcsányi lép bele. Takot, ketten támadják. Gyurcsányinak besegített Lódi is, aztán sprint vissza. Szubotin szerelte remekül Lódi Tamás. Szép a csel. Bravo Tamás. Kami megy a másik oldalra. Lódi inkább Komáromit választja. Gyurcsányi. Könnyű szívvel adogatják ezeket a faltokat, én úgy érzem, a játékvezetők. Szól a duda, és azért szól a duda, mert többek között ez is azt jelzi, hogy megvan az 5. faltja a Gödöllőnek, ami ugye már szerintem a kedves nézők is tudják, a következő gödöllői szabálytalanságot moldáv kisbüntető követ. Takot. Egy legurítás, egy lövés. Stadionszállótól hozzák majd ezt a labdát vissza. Madarász. Hű, de pörögnek a moldávok. Mi történt? Gyurcsányi. Az nem falt, mehet tovább. 3-1-ben kontrázhat a Gödöllő. Lódi a jobb szélen. Lódi! Madarász szerette volna megjátszani. Egy váratlan lövés. Kamin Roberttől. Beleért egy moldáv, mert sarokfúgás következik. És a moldávok mondják a játékvezetőnek, hogy cseréljenek és nem végzik el a sarokfúgást. Mondja a játékvezető, hogy megtehetik. Szabályok szellemével nem ellenkezik. Sándor nem tudott jól kitámasztani jobbal, ezért volt pontatlan ez a balos. Nem tudott megfelelően a labda mellé lépni. Takot. Szubotin. Jakovenko. Én nem vért itt? Mi történik 6-1-nél? Nem, hát sportemberek, ez a dolguk. Sportrendezvényen vannak, nincs ez hiba, csak tehát ha ezt játsszák, akkor eddig hát ez legyen az ő baj. Kevesebb, mint 3,5 perc a hátralévő játékidő. Rossz hír viszont, hogy Lódi Tamás rugást kapott a jobb bokájára, és már nem is fog visszaállni, hát reméljük, hogy péntekig meggyógyul. Új, mekkorát védett Komáromi! Oda szúrt neki Kiloti, nyilván majd látjuk íme a lassítás, de nem azért, mert sportszerűtlen, hanem mert kipattant az első pillanatban, de rajta tartotta a kezét Komáromi. De az tényleg rossz hír lenne, ha Tamás nem tudna játszani pénteken, hiszen ő a Gödöllő egyik, ha nem legjobbja a 2 nap alapján. Berkes szépen emel Sándor. Ismét nézek kérdőn, ismét szájbigyeztés a válasz. Én ezt is szabálytalanak láttam, de nem vagyok játékvezető. Meg elfogulatlan sem. Jakovenko lő mellé. Időkérés. Ezúttal Gödöllői oldalon, de mint eddig mindig. Most is meghallgatjuk, hogy mit beszélnek a gödöllőiek. Kicsit mondanom, 1 percenként cserélőt nem kell, nagyon jó megy. Ha ne faltoljuk, ez az egyetlen kíván, ne faltoljuk. Mert most hallottam, hogy egyen jobbak vagyunk a Donyersznál góla, nem tudtam. Egyen ne faltoljuk, ne kapjunk gólt, a balon elég jó rúgnál, jó? Ne üssük oda, ez a 4-es cserél oda-vissza. 1 perceket játszunk, 2:40 van hátra, jó? Szépen, csak ne faltoljuk. Zárják a középsők, jobban szűkítsék le. Állna a centernek, és a centernek meg kell előzni a center. A bal lábasnak odaállok arra a rossz lábára, a jobb lábára, akkor nem többet. Jó, cseréljetek most, akik jönnek. Egy ideje én is járok futszál meccsekre, de néha úgy érzem, mint a kínaiul beszélnek is, János. Pedig nem. Még egy ideig kell járnod futszál meccsekre. Jó, hát
Én dobtam fel a magas labdát, tehát nem a te hibád. Majd legközelebb figyelek. Komáromi. Madarász. ...85-ös UEFA kupa parádét produkáló videótomba voltak ugye vadászék, fehérvári barátainkat zrikáltuk ezzel, hogy halász, vadász, madarász. Ezt is van időm elmondani, mert nagyon nem történik semmi a pályán. De jó kis videó volt az. És milyen jó kis gödöllő ez. Ne kapjunk gólt. Kamin szófogadó fiú. 2 perc van hátra. Takot. Kokebam. Kamin szúrt oda ismét jól. Gyurcsányi van szembe a moldáv játékossal. Én már szerettem volna, ha nála a labda, de még nem. Kokebán vissza. Takot. Keresik a centert. Nem találják a centert. Hölgyeim és uraim, ami most már 1000%-ig biztos és kijelenthető, hogy a Gödöllő tovább jutott a csoportjából, ahogy többször is elmondtuk, Kis János csapata Európa legjobb 16 futszálgárdája közé jutott. Ez óriási siker, óriási bravúr, pláne a figyelembe vesszük a magyar labdarúgás jelenlegi helyzetét, és bízunk abban, hogy ezzel a nagyszerű eredménnyel ez a kis társaság, a futszál társadalom felhívta magára a figyelmet, és most már a nemzeti sportban is olvashatunk majd cikkeket, mert megérdemlik ezek a fiúk, mint ahogy minden más kisebb sportág képviselője megérdemelné, hogy megfelelő terjedelemben számoljanak be sikereikről a sajtóorgánumok. Szóval bízunk benne, hogy megkapják majd a lehetőséget. Gyurcsányi, egy lövés, mellé. Szegény Zsolt, ahogy mondta, nagyon-nagyon szeretne gólt rúgni. Picivel több mint 1 perc van hátra. Gyurcsányi szerez labdát. Lejön a labdája, és kiment az oldalvonalon túl. De hála Istennek azért van egy-két, főleg elektronikus média, akik azért figyelnek a fontos eseményekre, hiszen nem csak mi közvetítünk élőben itt a Sportklubon, hanem a Duna Televízió és a Magyar Televízió kamerái is itt vannak, ők összefoglalókat adnak a Gödöllő mérkőzéseiről. Hadd tudja meg országvilág, hogy legalább kispályán még jók vagyunk. És érdemes kijönni pénteken megnézni mind a Gödöllőt, mind pedig a Donyecket, azért, aki ugye európai élvonalába tartozik. Hát ugye ezt is mondtuk tavaly, olyannyira európai élvonalába tartoznak az ukránok, hogy tavaly bekerültek a Final Fourba, egy falt, egy víglövés, kipattan a kapusról, mehet tovább, 15 másodperc, most kontráznak a vendégek, jaj, most ne kapjunk gólt. Komáromi kijön, Szente biztosít, mi lódulunk előre. Ja Istenem, Berkes Laci eladja a labdát, 7-6-5, álljunk bele, Komáromi belekap. Hú, de mérges Kis János, okkal, joggal, 4 másodperc van hátra, Víg Ferenc van a földön, Kis István Gyúró azonnal kezelésbe venné, reméljük Ferencnek nincs komolyabb baja. Itt kapott egyet a bokájára, mutatja a játékvezető, hogy tessék levinni, mondja neki Kis István, hogy vinném én uram, de hát előbb hagy térjen magához. Jaj, aláfordult szegény Ferének a bokája. Ja Istenem! Nehogy egy részleges szakadás legyen ebből. 1 másodperc. Az Duda még nem szólalt meg ezek szerint, de most megszólalt. Ebben a másodpercben megszólalt a Duda. Le a kalappal a Gödöllői Futszálklub előtt. Gödöllő, Toligma, Kisinyov 6-1. Jelen állás szerint 2 versenynap után, tehát
A Gödöllő a csoport élén, mert egy góllal többet rugott, mint a nagy-nagy vetélytárs ukrán Sakhtar Donetsk. Fantasztikus bravúr, köszönjük nektek, fiúk, de hát még nincs vége, korán sincs vége, sem a mai közvetítésnek, sem ennek a sorozatnak. Tovább jutottak a srácok, a 16 között vannak a srácok, és ha minden jól megy, Mátrai Zsolt megígérte, a gödöllőiek tulajdonosa, hogy amennyiben tovább jut a csapat, akkor a következő csoportkört is megpályázza majd a Gödöllő, mármint a rendezés jogát, ugye a 16 között is 4-4-es csoportot alakítanak majd ki. Ezek egyikébe kerül a Gödöllő, és terveink szerint, ahogy mondottam, ennek a csoportnak a küzdelmeit Magyarországon rendezik majd, és terveink szerint természetesen decemberben, tehát ezt is közvetítjük majd még itt a Sportklub televízióban. Takó Csaba sérült, Takó gratulál a többieknek, ő egy picit szomorú okkal, hiszen nem lehetett sérülése miatt ott a pályán a többiek között. Becsapós volt ez a figura. Összességében elégedett vagy, Krisztián? Mindenféleképpen. Ugye előzetesen azt vártuk, hogy minimálisan a második helyen tovább jut a Gödöllő. Egyrészt már ez nagy dolog, hogy erre esélyesek voltunk. Ami még nagyobb dolog pedig az, hogy ezt abszolválni is tudtuk a parketten. Ezért le a fiúk előtt, és jó kimondani valóban, hogy egy magyar labdarúgással kapcsolatos csapat Európa legjobb 16 csapata közébe jut. Kis Jánost várjuk egyébként majd a pálya szélére, Lózs István kollégám már rajta ül a tükön. Addig, amíg a mester odaér, addig csak egy fél mondat, bár még messze van a pénteki meccs. Te láttad az ukránokat is, mi kell ellenük majd, hogy legalább a döntetlen meg legyen? Hát én azt várom igazából a pénteki meccstől, hogy ugye alaphelyzetben már nincsen komoly tétje, egy remek felkészülés lehet a következő körre, ahol már az ukránokhoz hasonló minőségű csapatokkal kell felvenni a versenyt, és le lehet mérni azt, hogy hol is tartunk valóban. No, ezt majd meglátjuk, ez egyelőre a közeli jövő. A jelenben azonban Lózs István kollégám mellett már ott van a sikeredző, Kis János. Ezt a jelzőt tegnap visszautasította Kis János, amikor azt mondtam, hogy sikeredző. Most már azért rész sikeredzőnek legalábbis lehetne nyilvánítani. Miért volt ilyen nehéz meccs ez, legalábbis az első félidő? Húha, megmondom őszintén, nem koncentráltak megint. Olyan passzokat adtak, hogy megszakították egymást, és utána még egymással kergették. Azért kicsit fölhúztam a dolgokat azért, hogy vagy odafigyelnek, vagy cserélnem kell másokat, akik ezt el tudják fogadni. Igazából csak próbáltam, igaz, hogy ideges voltam, de nem úgy, őket próbáltam egy kicsit komolyabb oda koncentrálásra, mert ez nem egy csapat, ez egy UEFA Futsal Cup, ezt meg kell nyerni, ezt nem lehet ebben szórakozni, ez nem játék, ez nagyon komoly. Pedig ha valamikor nyugodtak lehettek volna, akkor ez a mai mérkőzés a tegnapi siker után. Igen, csak azt hiszük, már tegnap is lett mondva, hogy már bejutottunk, az nem, a labda gömbölyű. Meg kell dolgozni, kaptunk egyet, választottunk 6-tal, de hogy választottunk, tehát azért nagyon megküzdöttünk érte, tehát nem kell lenézni senkit, semmit. Negatív hősből lett pozitív hős Madarász János. Mi történt ott az első félidőben? Nem emlékszem rá, mondanám így, de majd elintézzük, ez a saját ügyünk, tehát semmi, majd én elintézem, én mindenkivel meg tudom fogadtatni, aztán utána megcsináltam azt a gesztus, hogy visszaengedtem és csináljad, és hozta a dolgokat, de neki az a dolga, hogy amit én mondok, az hajtsa végre, és erre ne semmilyen negatívat vagy pozitívat, ő csak hajtsa végre. Ráadásul ő maga is elnézést kért. Következő mérkőzés pénteken a Sakhtar Donetsk ellen. Pillanatnyilag úgy tűnik, hogy a döntetlen is a csoport elsőséget jelenteni a Gödöllőnek. Nem érdekel ez engem. Tehát bejutottunk, a 16 között akartam lenni, nem csak én, a csapat is, ott vagyunk. Utána most játszhatunk egy meccset, megnézzük, hogy hol tartunk a 4. helyzettel szembe. Tehát Európa 4. legjobb csapata körülbelül a Donetsk, hát megtudjuk, hogy ott vagyunk a közelébe, ott vagyunk, akkor azt mondom, már a 10 között vagyunk körülbelül. Ennél jobb hírt nem tudok mondani. Azt hallottam, hogy 2 pohár sört ígért a játékosoknak, hogyha ma nyernek és megvan a továbbjutás. Mekkorák a poharak? Rosszul gondolja. Sokkal többet, sokkal többet.
nyugodt, szép nap lesz. Én is megiszom, pedig aztán tényleg nem bírom az italt. Jó egészséget hozzá, meg egészségükre váljék. Hamarosan jön majd Horthy Gábor az összefoglalóval, előtte azonban egy kis kereskedelmi szünet. Jó. Ünnepelni kéne a csapatot, de egy picit térjünk vissza az elejére, amikor egy nagyon-nagyon kellemetlen hiba bekövetkezett, és ebből a hibából aztán fejlődött a többi rendellenesség. Sós Ferenc milyen magyarázattal szolgál erre, még mielőtt elkezdenénk tényleg fényezni a csapatot? Hát igen, az elején nagyon idegesek voltak, mint beszéltünk is, hogy a tét rányomta a mérkőzés, a bélyegét, nem jöttek össze, a kommunikációs problémák voltak, a passzok nem jöttek össze, a rögzített szituációk, és kb. A 10. percben érezték meg azt, hogy újra a régi Gödöllőt látjuk, vagyis az első napi Gödöllőt. Ugye tudtunk egyenlíteni egy rögzített helyzetből, és onnan már egyre magabiztosabbak lettek a játékosok. Úgy érzem, inkább csak a jóról beszéljünk, ennyi a rosszról. Beszéljünk a jóról.